Vágy az ég felé, de mégis hogyan érjük el, hogyha kétség végül is egy új irányba indít el. Adj nekem szájkat, és én is megmutatom neked. Fiatal zenészektől volt hangos a Csengei Dénes Kulturális Központ Pakson. A már több évtizedes hagyománnyal bíró tehetségkutatóra jelentkezők legjobbjai kaptak lehetőséget, hogy színpadra léphessenek a neves zsűri előtt. Igazából a mostani helyzet nagyon megnehezíti a feladatunkat, ugye már online közvetítés van, a zenészek üres nézőtérnek játszanak, ami nem egy hálás feladat. A zsűri van bent, csak a színház teremben, illetve a technika kezelői. Van egy Romániából, tehát Erdélyből egy zenekar, Csíkszerdából. Ők részben Magyarországon tanulnak, azért tudtak bejönni. A dobosuk sajnos az kintreket, egy új dobossal állnak most színpadra, akadémisták különben. Sopronból jött zenekar, jött Pécsről zenekar, Pestről azt hiszem 4 zenekar érkezett, jöttek Szegedről, jöttek Zalaegerszegről, és ha jól belegondolok, szinte az ország minden tájáról jöttek, hál' Istennek. Azt gondolom, hogy igen nagy híre van a tehetségkutatóknak, azért is, mert itt a zsűri személyei olyanok, akik nagyon-nagyon hitelesek. Tehát Berki Tamás, aki a Zeneművészeti Egyetemnek a tanára volt. Az idei évben egy kicsit több zsűri tagot hívtunk meg, ugye mert tartottunk attól, hogy visszamondják a pandémiás helyzetet való tekintete, de hál' Istennek Berki Tomi is bevállalta, ő a zsűri elnöke. Tóth Viktort, ugye paksi születésű, kiváló világhírű szaxofonművészt sikerült megnyerni a fesztiválnak. A paksi születésű világhírű szaxofonművész Tóth Viktor tavaly vett részt először zsűritagként. Örömmel fogadta el a meghívást idén is. Tavaly voltam először, mint zsűri itt a fesztiválon, ez a második alkalom. Hát nagyon nagyszerű versenyzők, fellépők, zenész kollégák vannak. Hát nagyon nagy élmény, hihetetlen sok színű a paletta, az egészen jazzes dolgoktól, az egész kemény rockzenéig. Nagyon izgalmas produkciók voltak. Most az előző zenekar nekem az egyik kedvencem volt, egy kis trió, akik valami olyan tisztaságot, olyan egyszerűséget és magával ragadó képességet képviseltek, amiért maximum pontot tudok csak adni nekik például. Hát nekem az egész zenei pályafutásomban talán ez a lelki töltet a legfontosabb, és ezt keresem a zenész kollégákban is, és a versenyzőkben is, vagy tehetségekben, hogy tud átjönni a lélek üzenete, az ő lelkük üzenete a hangszeren keresztül. Persze figyeljük azt is, hogy technikailag milyen a csapatnak az együtt működése, a szöveg milyen, de igazából valami összkép, valami üzenetre vágyom én, amit szeretnék megkapni. És innentől kezdve teljesen mindegy, hogy az jazz, az rockzene vagy rapzene, az a lényeg, hogy itt érezzem valahol. A Paksi Tehetségkutatón a zenekarok versenyét a Kistarcsai Prov nevű együttes nyerte, akik ezáltal részt vehetnek 2021. októberében megrendezésre kerülő Öröm a Zene tehetségkutató döntőjében, ahol 3 millió forintos fődíjért küzd a Kárpát-medence 26 legtehetségesebb magyar feltörekvő zenekara Budapesten. A Paksi Fesztiválon Újfalusi Gábor díjat kapott Regián Rékata, a csíkszeredai Infable zenekar énekese, zenekara pedig második lett. A Csíkszeredai István Művészeti Liceumban kezdtük ezt az egészet, ott találtunk egymásra, és úgy döntöttünk így az évek múltával, hogy akkor itt szeretnénk folytatni Budapesten a Zeneakadémián és a Konziba tanulmányainkat, úgyhogy így kötöttünk itt ki. 2019-ben a kolozsvári Jazz in the Park versenyen külön díjasok lettünk, és a Szebeni Jazz Fesztivál versenyén is részt vettünk, ott is a döntőbe jutottunk, és amire még emlékszem, hogy ilyen tehetségkutató verseny, igen, ez a Balatonboglári verseny, ahol még részt vettünk, de igazából a verseny ide, verseny oda, szerintem a lényeg az, hogy minél több zenekaron megismerkedjünk, meg hogy megismerjük egymás zenéjét, és most teljesen mindegy, hogy ez egy versenyben van megszervezve, vagy pedig egy fesztiválban. Úgyhogy és nagyon örülünk persze, hogy bejutottunk ide a döntőbe.
Seguramente.